Te hullák meg vannak még? Nem tudom. De szerintem nézzük meg őket. Ja. Jó, itt vannak. Nincs semmi bajuk. Használ. Baszd meg! Ezek nem azok? Hol? Ott! A kurva anyjuk! Mind a kettő! Ajaj! Ezek nincsenek hátul, baszd meg! Hogy a faszban van ez? A kurva anyját! Ah! Itt vannak a köcsökök. Ezt nem hiszem, hogy komolyan az idegemre megy ez a gyilkolás. Rohadjél meg az egész. És itt vannak benn, bazd meg. Mi a kurva anyukért vannak itt? Az előbb meg ott láttam őket. Nem tudom, bazd meg, de hát... Rohadjál Az előbb meg. ott volt. Köcsögök. Dögöljenek, buzi. Te... Mi a kurva anya ez a rángatás, bazd meg? Álló helyzetben vagyunk. Mi a kurva anya ez a rángatás, bazd meg? Köcsög faszfej, köcsög faszfej. Megnézem, mit csinálnak ezek a köcsög faszfej. A kurva anyját, nincsenek itt a köcsög faszfejek, bazd meg! Hol lettek ezek a köcsög faszfejek? Te szemétláda! Let's go!